Sziasztok, Dani Boy vagyok, és a Jaktiger 88-al játszottam egy jó csatát. A pálya Siegfried Line, támadásmód, és mi védekezünk. És akkor kezdjük. Jaktiger 88-ról azt kell tudni, hogy ez egy 8-as szintű német prémium TD. Végsebessége 28 km/h. Nagyon nehéz, és ehhez képest, a súlyához képest nagyon gyenge motor tettek bele. Ugye 75 tonna körül van, nem tudom pontosan. Viszont én hát elég jó legénységgel használom. Ennek is a harmadik skill olyan 70-80%-on van. És bocsánat, negyedik skill. És a felállás tier 9, ugye két E75, T54, ezek a tier 9-esek. Ez a tipikus premium matchmaking, vagy maximum ilyen 5-9-es. Igazából ezt már megfigyeltem. Ott van egy T54. De sajnos nem jön föl, ezért nem tudom meglőni. Ott az IS-3, látom, hogy jön föl és kap egyet az oldalába. Nagyon gyorsan tüzel ez a JT, van rajta nekem elit alakulat, meg ventilátor, és hát fokozott szellőzés, egy töltésgyorsító, így 4.45 alatt tölt, és 2.40-et sebez, és 201 az átütése. Boldalmónak 237 az átütése, és ugyanúgy 2.40-et sebez. Sokszor az se elég, például ilyen E75 alvázának átütésére, hogyha jól beszögeli. Az E75, hát igen, ilyen szögben ütöm be 203 mm pennel az oldalát. Még ott a torony oldalát se, pedig azt hittem, hogy át fog menni. Ilyen szögből azért néha bemegy, néha nem. Csak az oldal látszik ki, ezért nem pazarlom rá a lőszer, de itt nem tudom igazából, miért töltöttem repeszt. Lehet, hogy véletlenül nyomtam rá. Most eltűntek. De ugye használok rajta a periszkópot, ezért hogyha megállok, akkor elég nagy a látótávolsága. Egy alapból is olyan 430 méter körül van. Ilyen jó legénységgel, a skillek miatt. Oldalba jött a T54. Szerencsére nem dobott nagyot, csak 314-et. Itt egy lőve meg egy indian pancer, amiket innen szépen meg lehetne lőni. Itt is van az indian, kap egyet a frontjára. Nagyon pontos ez az ágyú, 0.31-es. Szűkülési idő az 2.1. És ilyen jó legénységgel elég jó vele tüzelni. Csak ugye ezen a platformon hát elég rossz, mert ha beflenkel egy med, akkor nem tudunk mit csinálni ellen igazából, vagy egy light. Akkor megint az indian. És ilyen leláncoltam, és kapja 4.45 másodpercenként. Lepattantam az oldaláról, ott egy lőve. Kimakul a lőve, és kap egyet az oldalába. Ott nagyon rárédzselnek arra a T69-re, látom, ezért itt maradok, és én szépen osztom DPM-ből. Hatalmas ennek a percenként leadott sebzése, ennek a GT88-nak 3200 sebzés per perc körül van. Frekken tartom a lővét. Az indian is kap egyet. Lőve alacsony HP-n van, ki kéne lőni. És meg is van. Ott az indian. Sajnos már nem tudtam segíteni a T69-re. Az indian kigyújtom, és meg is halt. 3100 sebzésnél tartok. Ez már 4000 V8-at adott eddig. És nem olyan jó vele igazából statot húzni, mert elég sokat kell sebezni az unikumhoz. Egy E75, a torony oldalon ilyen szögben simán átmegy. Nem ott kéne meglőni, hanem ott elő pótlánc tartom. Vagy ott. És így szemből elég nehézkes átütni. Ilyen 203 mm átütéssel. Ugye most már goldot betöltöttem, és a frontját találja el, ezért lepottan. Más idő oldalnak kivégzem a torony oldalba.
3800 sebzés, és hát igen, így kell játszani ezzel a JT-vel, támogatni a frontvonalban, első frontvonalban lévő tankokat. Erre nagyon alkalmas, igazából másra nem, mert itt van ez a nagy alváz, gyenge pont, állandóan motort lőnek, most már kivették azt szerencsére, hogy gyullad, most már nem szokott frontból gyulladni, csak hogy a seggbe lövik, vagy oldalba, itt a motorteret. Oldalról gyakran a van murek, és csak 80 millis, viszont itt ez a felépítmény 250 mm, ami nagyon vastag. A frontja az egy ugye, Tigris 2 alváz, egy effektív 215 mm körül van, azt is mondjuk ilyen szerencsében beviszi. Viszont lehet döntögetni igazából, és akkor ki lehet védeni ilyen IS-3 rosszabb játékosok lövéseit. Itt van alacsony HP-n egy IS-3, külső nézetből kivégzem. Maradt egy borszig, meg egy tigris, és már van 4 kill és 4000 sebzés, ez már nagyon jól tudható ezzel a tankkal. Borszig meglő, de csak 4.19-öt dobott. Ugye betöltöttem a repeszt most szándékosan. A borszigot, hogyha a tornyon elkezdjük vele lőni, akkor elég nagyokat sebez. A Digris hangtomat a célzás, de sajnos a tort ez kivégezte. Lelopta előlem. Most meglő a borszig, és ez az. Oldalba lőtt, ilyen szögbe lazán bevitte itt, és egyből motor. Ott megy a borszig, és repesze 3-13 minusz. Megáll, de nincs elég állis lövés, még egy 3-10 minusz. Erre jó igazából a repesz, a borszig ellen. És 2-95, és mi ment a domb mögé, de tudom, hogy ki fog jönni. Csámi mellette a lőszer megy, mert ugye lassú a robbanó lőszer. És ennyi lett volna ez a csata. Majdnem 5000 sebzés, 9000 VN8. Ez egy nagyon jó csata volt ezzel a JT-vel. Igazából régen sokat játszottam vele, most már meguntam a TD-zést, inkább heavy meg med, meg egy kis light. Ezekkel szoktam inkább játszani, úgyhogy félretettem ezt a JT-t, de még mindig ezzel van a legtöbb csatám. És köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm a figyelmet, Dani Boy voltam, sziasztok!